Elérkezett a nap, amit a Kós Károly általános iskolában is sok diák várt. Hivatalosan is elkezdődött a csaknem 3 hónapig tartó vakáció. Az intézményben közös évzáróval búcsúztak az idei tanévtől. Amikor elkészül ez az új tornacsarnok, akkor büszkék leszünk rá, és majd büszkén elmondhatjuk, hogy egy Bőti Mária építményben tanultunk, ide járhattunk. Pokorni Zoltán polgármester a tanévzáró jelentette be, még idén megkezdődhet az intézmény új tornatermének megépítése. A Kós Károly tervei alapján épült iskola a műemlékvédelem alatt áll, ezért az épülethez már nem lehet egy másik részt hozzáilleszteni. Így a földfelszín alatt csaknem 3 emelet mélyen alakítják ki az új, mintegy 8 méteres belmagasságú csarnokot. Egy műemlék környezetben nagyon gondosan kell eljárni. A kormány állja a számlát, mivel ez most májusban született egy kormányhatározat, kisemerem mondani, több mint 1,5 milliárd forintba kerül ez az építkezés, hiszen majdnem olyan technikákkal kell dolgozni, mint egy metróállomáson. Rincsfalazással stabilizáljuk a régi épületet, és egyből közvetlenül a régi alapok mellé kerül az új betonfal. Pokorni Zoltán elmondta, a Kós Károly iskola tornacsarnokának építését újabb fejlesztések követhetik majd. A Kós Károly általános iskola új tornatermének építése 1,5 évig tarthat. A gyerekek várhatóan 2016 végén vehetik birtokba a termet. Úszni tanulnak a gyerekek a MOM sportuszodájában. Itt vízilabda, úszó és szinkronúszó táborok közül választhatnak. Június 15-től 5 napos turnusokban várják az érdeklődőket. A csoportokat előzetes úszás felmérés alapján állítják össze az oktatók. 8 óra körül megérkeznek a gyerekek, 9-kor reggeliznek, utána nyilván telepocakkal azonnal nem lehet menni úszni, egy kicsit később van a délelőtti úszás, közben szabad foglalkozás, rengeteg játékkal, 12 és 1 óra körül ebédelnek, utána van a csendes pihenő, és amikor egy kicsit leüllepedett az étel, akkor van egy kis bemelegítés, és utána kezdenek el a gyerekek úszni, 4 óra körül jönnek értük a szülők. Sok gyerek, aki tavaly eljött a táborba, idén is újra jelentkezett, jó közösség alakult ki, tette hozzá Buranics Ildikó. A tábor augusztus végéig tart, és folyamatosan lehet jelentkezni. A táborfigyelő.hu adatai szerint a jelentkezések alapján idén a kalandtáborok a legnépszerűbbek, ezt követik a sport, kézműves, majd a nyelvi táborok. Érdemes tájékozódni a táborok részletes programjáról, hogy a gyerekek egész idő alatt valamilyen érdekes tevékenységben vehessenek részt. A különleges kívánságokról érdemes előre egyeztetni a táborok vezetőivel. 1955 óta él a 12. kerületben Kovács András Kossuth díjas és 2-szeres Balázs Béla díjas filmrendező, a magyar filmkészítés nagy generációjának tagja. Legismertebb filmje az 1942-es újvidéki vérengzést feldolgozó Hideg napok, ami a Karlovy Vary Filmfesztivál fődíját is elnyerte 1966-ban. A most 90 éves alkotó már régóta nem rendez, de mint mondtam, most is sokat foglalkozik filmekkel. Rengeteget olvassuk, de csak Kovácsot, mert részbe írom a Szerencse fia című önéletírásomat, annak már a vége felé járok. A szépkorú rendezőt Pokorni Zoltán polgármester személyesen köszöntötte fel otthonában születésnapján. Mint mondta, igyekeznek minél több figyelmet szentelni a kerületben élő időseknek, akik közt sok kiváló művész, sportoló és tudományos szakember található. Itt egyre több idős ember, 80-90 éves polgártársunk lesz majd. Erre föl kell készülnünk. A közlekedéssel, a járdák kialakításával, a szolgáltatások megtervezésével. A hegyvidéken élő 90-95 év közöttiek száma 800-ra tehető, 95 felett 200-an, 100 év felett pedig 45-en élnek itt.